200 évvel ezelőtt, 1823-ban közadakozásból építették a Tolnai Szentháromság szobrot. A célja feltehetően, mivel az időszakot a háborúk és járványok jellemezték, a baj elhárítása a segítség volt. Az emlékművet utoljára 4 évtizeddel ezelőtt újították fel, így napjainkra már elég rossz állapotba került. Tavaly Saramó Márta helyi lakos döntött úgy, hogy ismét összefogásra ösztönzi a város lakóit, ennek érdekében létrehozta a Tolnai Szentháromság szobor felújításáért alapítványt. Adakoznak az emberek, de még természetesen nem jött össze a megfelelő összeg, de már annyi összegünk van, hogy el tudjuk kezdeni a szobornak a restaurálását. Az adakozók között nagy örömünkre szolgál, hogy nagyon sok elszármazott is adakozott. Ez arra utal, hogy az elszármazottak is kötődnek Tolnához, és magukénak érzik ezt a szobrot is. Ehhez nagyjából 15 millió forintra lenne szükség. A kezdeményezést egyébként a helyi önkormányzat is támogatja. Mi nyilván a kezdeményezés mögé állunk, hiszen az önkormányzat a tulajdonosa ennek a szobornak, de azt gondolom, hogy lelkileg is nagyon sokat tesz az hozzá, hogyha újra közösen teszünk valamit. Annak érdekében, hogy minél több emberhez elérjen az akció, egy jótékonysági hangversenyt szervez a városvezetés az alapítvánnyal közösen. Itt a Tolnai Ifjúsági Fúvószenekar fog fellépni március 25-én a Lovardában.